Jó estét kívánok, köszöntöm az Együtt magazin nézőit. Érdemes lesz ma este is velünk tartani, ugyanis érdekes és izgalmas témákat gyűjtöttem össze. Akit Jeruzsáleminek nevezünk címmel nyílt kiállítás II. András életéről és uralkodásáról a Szent István Király Múzeum rendház épületében. A tárlaton a jelentős történelmi események felvillantása mellett autentikus tárgyak és okmánymásolatok segítségével nyerhetnek bepillantást az érdeklődők a korszak hadászatába, mindennapjaiba és építészeti kultúrájába. Éppen 800 esztendeje, hogy II. András magyar király befejezte szentföldi hadjáratát. Erről is bemutat érdekes részleteket a Szent István Király Múzeum kiállítása. Ő volt az egyetlen olyan magyar uralkodónk, aki elsőként megfordult a Szentföldön, mint magyar király, és hadat vezetett tulajdonképpen a Szentföld visszavívására. És ezért gondoltuk azt, ezen felül 800 esztendős éppen pont ez a hadjárat, ugyanis 1218-ban ért véget. Így úgy gondoltuk, ez egy nagyon jó alkalom lenne egyrészt az évforduló miatt, másrészt azért, mert ez egy kevésbé ismert tény, hogy erről egy kicsit úgy lerántsuk a leplet, leporoljuk ezt a történelmnek ezen részét, és hogy ezzel egy kicsit olyan hangulatot, kettcsinálót adjunk. Hogyha most ugye aranybullával kezdtünk volna, hogy valami hasonlatos cím lenne, akkor az már úgy mindenkinek második András aranybulla. De azért így mégiscsak másabb szerintem, tehát egy figyelemfelhívóbb a cím. A kiállító térbe, hogyha belépünk, akkor mi az, amivel szembesülhet itt a látogató, hogyan épül fel a tárlat? Alapvetően arra törekedtünk, hogy körülbelül egy három jól elkülönítető részre osszuk fel a termet. A központi helyen egy idővonal látható, amely bemutatja az uralkodó életét. Az ajtótól jobbra pedig egy olyan részt rendeztünk be, ami tulajdonképpen az uralkodó életének apró mozzanataiból villant föl egy-egy elemet. Harcát Imrével, Gertrúd halálát és az aranybullát. A terem másik felében pedig berendeztünk egy nagyobb szabású installációkkal tűzdelt részt, ahol bemutatjuk a Szentföldet. Egyfajta kis Szentföldet akartunk csempészni a kiállító térbe. Milyen leletanyagok láthatóak itt a vitrinekben? A leletanyagok tekintetében, hát életre hívtuk a modern technika vívmányait, és segítségül hívtuk. Itt a kiállító térben kettő aranybulla másolat látható. Ezeket mi, a Szent István Király Múzeum munkatársai szkenneltük be 3D szkennerrel, és a kivitelező intézte a kinyomtatásukat, antikolásukat, tehát alapvetően egy nemes másolatát készítettük el a Nemzeti Levéltárban található két aranybullának. Továbbá mögöttem láthatóak kövek, ezek ugye Fehérvárról 13. századi egy-egy kisebb érdekes faragvány került kiállításra. A terem másik felében, ahol a szentföldi szekció van, ott pedig a Márgáti kutatásnak, mert ugye azt is kevesen tudják, hogy Márgát várán a kutatásában oroszlán részt vállaltak, és vállalnak a magyar kutatók és régészek, és onnan entől az alapítványtól kölcsönöztünk tárgyakat. Miért olyan érdekes és izgalmas pont Márgát vára? Márgát vára azért izgalmas és jelentős, mert maga II. András is megfordult az erősségben. Tudjuk jól, hogy 1218-ban visszafelé, hazafelé betért az erősségbe, továbbá a terem végében látható várfali installáció, ez a Crac de Chevalier várudvara, szintén egy johannita erősség, ezt is meglátogatta András, és ami az igazi pikantériája, hogy András felajánlásokat tett, adományt ajánlott föl a johannita lovagrend számára. Közérthető módon mutatják be II. András életművét, uralkodását. 3D szkenner segítségével készítették el a Nemzeti Levéltárban található két aranybullának a nemes másolatát, de Margat várában is barangolhatunk. II. András életművét csak a legutóbbi időkben kezdik árnyaltabban látni a kutatók. Mindez segíti a ráhangolódást a szertartás játékokra is, ahol szintén II. András kerül a középpontba. 30 évig uralkodott. Ezt megelőzően ilyen időtartamot csak Szent Istvánnak sikerült felmutatni. II. András nem csak megőrizte, hanem bizonyos értelemben továbbfejlesztette is ezt az örökséget. Ennek a továbbfejlődésnek az egyik példája, amit minden középiskolás tananyagban vigyázálásba fújunk, az aranybulla 1222, de ezen évszám mögött tulajdonképpen egy fantasztikus közjogi teljesítmény van, és bizonyos értelemben Európában a maga
Magna Chartát kivéve példátlan. Példátlan, hogy Magyarországon a hatalom önkorlátozásának ilyen kodifikált jelensége születik meg, ez második András érdemének tudható. Annak a második Andrásnak, aki egyben Szent Erzsébet apja is volt, és ez a kapcsolat ebben a koronázási szertartás játékban különös hangsúlyt kap. Különös hangsúlyt, mert ezt megelőzően mindig éppen adott koronázandó királyra fókuszáltunk. Most tulajdonképpen két pólusúvá válik a történet, és két pólusú maga a játéktér is, ahol most éppen állunk. Az egyik az Szent Erzsébet életének színtere, a másik pedig második Andrásé. Az kettejük párhuzamos története adja tulajdonképpen ennek a liturgikus játéknak a kerettörténetét. A szertartás játék során bemutatják magát a koronázás liturgiáját. Mindez egykor a fehérvári Nagyboldogasszony bazilikában történt, melynek romjai a nemzeti emlékhelyen láthatók. Királyaink koronázási és temetkezési helyszínén megnyílt az osszárium. Itt 216 számozott acélláda körülbelül 1000 emberi maradványt őriz, királyaink és családtagjaik csontjait. A régi időkben azért még nem volt ennyire biztonságos a földi maradványoknak az elhelyezése, ugyanitt ugye el voltak temetve, viszont faládákba. És miután Fehérvár egy mocsaras lápos területre épült, ezek a faládák szétkorhattak, összekeveredtek a csontok, és két évig vizsgálták Pesten az embertani intézetbe, hogy újra rendszerezni tudják. Most viszont ezek az acélládák szilikonnal vannak lezárva, a hőmérséklet, a páratartalom szabályozva van, tehát itt már teljesen biztonságban vannak. És sokszor kérdezik, hogy miért csak egy évben egyszer nyitjuk meg. Ez igazából a tudományos kutatásnak a szintere, tehát nem is annyira a turista látványosság, viszont egy fantasztikus dolog lejönni, ahol feltételezhetjük, hogy hajdani királyaink földi maradványai is itt vannak. A legutóbbi tudományos felfedezéseknek köszönhetően sikerült harmadik Béla csontjaiból azonosítani az Árpádházi királyok DNS-ét. Véget ért a napraforgó napközis tábor. A 6 hét során a gyerekek számtalan izgalmas programban vehettek részt, a legjobb napokra pedig mi is ellátogattunk. Katonai terepjáró, gázálarc és védőfelszerelés várta a napraforgó napközis tábor második turnusának apróságait a Bregyóban. A Magyar Honvédség 93. Petőfi Sándor vegyi védelmi zászlóalja tartott bemutatót a gyerekeknek a délelőtt folyamán. Az esős idő nem foglalkoztatta a táborozókat, gyerek zsivaj töltötte meg a sportcentrumot. A gyerekek nagy örömmel próbálták fel a felderítő védőruhákat és a gázálarcot, és még azt is tudják, hogy mire való. Ez egy katonai felszerelés, ez egy gázvédelmi felszerelés. És mit lehet vele csinálni? A katonák, amikor ilyen gázterpen vannak, akkor veszik föl, hogy a gáz ne ölje meg őket. Nagy sikert aratott a katonai terepjáró is, még a lányok is felpattantak rá. Volt, aki azt mondta, elgondolkodott azon, hogy ezt a hivatást válassza. Nekem nagyon-nagyon tetszett, és én beszélgettem a katonákkal, és sok mindent megtudtam, hogy milyenek, és hogy mi a feladatuk. Két nappal később a madarak életével és az állatmentéssel ismerkedtek meg a táborlakók a vadmadárkórház vezetőjének jóvoltából. A folyó mellett volt, azt mondta a kerítés, úgy találta, hogy ott volt a folyó mellett, igen. És kiugrott a kerítésen. És majdnem beleesett a folyóba. A kis madár, igen. És a Kevin kihozta. És a kezébe hozta. Berkényi Tamás látogatott el a napraforgó táborba. Mire az állatorvos megérkezett a Bregyóba, a gyerekek már megmentettek egy kis verebet. Csuri, ahogy a kicsik elnevezték, kiesett a fészekből, ezért táplálékra és vízre van szüksége. Tátja a csőrét, ez a madár ezt enni szeretne, tehát teljesen egyértelmű, hogy ennek még a fészekben lenne helye. A kis madár nem tud még repülni, így segítség nélkül elpusztulna. Berkényi Tamás megitatja a kismadarat, és az előadás után a vadmadárkórházba viszi őt. Az állatorvos nem csak a verebeket ismertette meg a gyerekekkel, saját papagájának története és a vadmadárkórház lakói is helyet kaptak az előadásában. Ha megismerik őket és megszeretik, akkor utána védeni is fogják őket, ez az alapcél.
Maga a madármentés szerintem egy hihetetlenül jó példa a gyerekek számára, hiszen egyfolytában arról beszélünk, hogy segítünk, mentünk, gyógyítunk, csak pozitív élményeket, történeteket fognak hallani. Azt gondolom, hogy ez pedig átvitt értelemben is segíteni fog nekik, hiszen meg fogják tanulni, hogy nem csak a verében a madár, nem csak a verében kell segíteni, minden madáron kell segíteni, és nem csak a madáron kell segíteni, hanem mindenkin kell segíteni. Egy héttel később pedig kerékpáros ügyességi verseny és bűnmegelőzéssel kapcsolatos tesztlapok várták a gyerkőcöket a Bregyóban. Emellett a Fejér megyei kormányhivatal egészségfejlesztési főosztályának munkatársai a kézmosás fontosságára és az ételek helyes tárolására hívták fel a figyelmet, sorversenyeken és különböző feladatokon keresztül. Sokan pattantak biciklire, hogy próbára tegyék ügyességüket a napközistábor kerékpáros akadálypálya versenyén. Volt, akinek nehezebb volt a feladat, másoknak meg sem kottyant. Voltak olyan kanyarok, amik elég nehezek voltak, de meg lehetett csinálni. Nekem mondjuk könnyű volt, mert hát leért a lábam, de azért nehéz volt úgy is. A rendőrség évek óta hetente látogatja a táborozókat, akiket baleset megelőzési feladatokkal látnak el. Így a gyerekek ellenőrzött körülmények között gyakorolhatják mindazokat a közlekedési helyzeteket, melyek az életben is előfordulhatnak. Az egyenruhások ilyen formában szeretnék a biztonságos közlekedésre nevelni a kicsiket. Kerékpáros ügyességi pályán ellenőrzött körülmények között gyakorolhatják mindazokat a közlekedési helyzeteket, ami az életben is előfordulhat. Aki ügyes, ugye ő díjat kap, ugye bejut a döntőbe, és ott már díjazzuk őket. Aki viszont kevésbé ügyes, ő is látja, hogy mi az, amit otthon, saját keretek között gyakorolnia kell. Végső célunk az, hogy valamennyi gyerek, aki kimegy az utcára kerékpárral, biztonságosan közlekedjen, az ilyen helyzeteket jól tudja kezelni, és ezt segíti ez a mostani kis program is. Itt pedig már az egészségvédelmének jegyében játékos csapatversenyeken vesznek részt az apróságok. A kézmosás fontosságát tanulhatták meg, de arról is szó volt, hogyan célszerű tárolni a különböző élelmiszereket. Várjatok! A negyedik turnus állatian kezdődött, de tényleg. A Galamb és Kisállattenyésztők Egyesülete tartott ismeretterjesztő előadást a gyerekeknek, akik megismerkedhettek a székesfehérvári bukógalambbal és a magyar óriás nyullal, de bővíthették ismereteiket baromfi tartás szabályaival, hagyományaival is. Itt nem csak beszélünk róla, hanem meg is mutatjuk nekik, és az érdeklődőknek válaszokat adunk a kérdéseikre, hogy mint élnek ezek az állatok, ugyanis amikor az ember befogja az állatot, onnan kezdve ő kell, hogy gondoskodjon minden igényének a kielégítéséről, és hát ez felelősséggel jár, és nem árt, ha a gyerekeinket, unokáinkat felelős embernek, hogy mondjam, neveljük őket, és segítjük ennek az elérésébe. Természetesen a gyerekek körében a tapsifülesek voltak a legnépszerűbbek. Nagyon puhák és cukik. Az a jó, hogy házi állatok is. A tábor jó lehetőség a gyerekeknek a kikapcsolódásra. Mackó Viktória például új barátnőt is talált. Van benne állatok, foglalkozások, meg szerezünk új barátokat. Régóta ismeritek egymást, vagy itt ismerkedtetek meg? Hát itt ismerkedtünk meg az előbb. Aztán az egyik nap az alkotásról szólt. A Fehérvári Kézművesek Egyesületének tagjai látogattak el a Bregyóba, hogy együtt alkossanak a táborlakókkal. A gyerekek a fák árnyékában dolgoztak. Valamivel nyomokat hagysz, hogy egy napkorongod legyen, jó? Az apróságok megismerkedhettek többek között az agyagozás művészetével is. Az egyik az, hogy a víztől puha, tehát ahogy szárad, egyre keményebb lesz, egyre nehezebben lehet dolgozni vele. A másik dolog, hogy kell összeragasztani két darab agyagot, sárral, mert a cipőnkre is az ragad, a sár, aztán meg hogy eszközökkel nyomkodunk bele. Tehát minden lenyomatot megőriz az agyag, az új nyomunktól kezdve mindent, és ezekkel játszani. Tehát, hogy próbálkozom, nyomogatom, ha nem tetszik, visszagyúrom. Tehát az is jó ebbe,
hogy állandóan újra ismételhető. Tehát nincsen olyan, hogy elrontott agyagdarab. Olyan ezer évig ez fölpuhítható, kiszárad, fölpuhítható, kiszárad. Úgyhogy egy univerzális anyag is a Földből van. Ékszerek, lenyomatok, díszek és kis csészék is készültek agyagból. Agyagkorongot készítek nyakláncra. És hát nem tudom, én még sose agyagoztam, most agyagozok először, és szerintem nagyon jó. A gyerekek kipróbálhatták a hímzést, gyöngyfűzést, csuhéfonást, fafaragást, mézes kalás díszítést és a bőrözést is. Összenézzük, látod? És körülbelül másfél centire úgy. Nagyobb a tűzünk rá. Jó? Hát nézd meg. Nagy bácsi. Látod ott a luk? Hát ez az. Ide még kettőt. Hát ez jó. Porteleki Máté telefontokot készített. Megkeressük az anyagot, utána kivágtuk, nekem ilyen szivacs volt az anyagom, és utána kivágtuk a fűzőt, és bekötöttük. A kézművesek nem először jártak a Bregyóban. A táborvezető szerint népszerű és hasznos ez a programelem. Nagyon-nagyon leköti őket, nagyon jól fejleszti a finommotorikát, ezek a figyelmotorikát fejlesztik ezek a foglalkozások, és nagyon-nagyon-nagyon szeretnek az ajándékot készíteni a szülők számára is. A fogyatékossággal élők iránti érzékenyítés, a toleranciára nevelés is fókuszba került. A szemléletformálás jegyében telt el egy nap a Napraforgó napközis táborban. Hogyha azt mondom, hogy valaki picit másmilyen, mint ti, mire gondoltok, milyen lehet ez az ember, ha más, mint? A táborban vakációzó gyerekek nem hétköznapi dolgokat is megismerhettek. A Kicsik a szép program keretében készült kisfilmeket tekinthették meg a Bregyóban, amelyek sérült gyerekek történeteit mutatják be. Mint azt Lengyel Zsófi parasportoló, a székesfehérvári érzékenyítő program ötletgazdája mondja, a gyerekeket minél korábban érdemes bevezetni a fogyatékkal élők világába, hogy aztán később nyitottabbak és elfogadóbbak legyenek. Az iskolások nagyon várták az előadást, melyben például Zsófi mindennapjait is megismerhették. Lövöldözéssel ért véget a tábor. A több héten át tartó Napraforgó napközis tábor utolsó napján nem csak a fiúk, de a lányok is elég bátrak voltak a légpuskák kipróbálásához. Képzett lövészetvezetők és bírók felügyeletében próbálhatták ki a gyerekek a légfegyvereket. Minden évben nagyon népszerű a tábor, a különböző fegyverek kipróbálása pedig teljesen biztonságos körülmények között zajlik. Fontos, hogy a hagyományos sporttáborok mellett ilyen jellegű foglalkozások is rendelkezésre álljanak. Mint minden sport, a gyerekeket nagyon érdekli. A lövészet meg azt hiszem, hogy ahogy mutatja is a kép, a lányokat is nagyon érdekli. Hát évek óta járunk ide a táborba, és hát most nagyon kevés létszámban van maga a táborba, de itt mindig sorok állnak a lövészetnél. Hát nem titkolt célunk az utánpótlásnak a nevelése, ugye, hogy kikerüljenek ebből olyan gyerekek, akik szeretik ezt a lövéssportot, és hát művelik is. A kicsik arcán egyáltalán nem látszott félelem a ravasz meghúzásakor. Néhány próbálkozás után a legtöbben már magabiztosan álltak a lőtérre, és többé-kevésbé pontosan is céloztak a lőtáblákra. Egy légpuskával lőttünk, egy hosszabb csövivel, meg egy kis pisztollyal. Hát nekem inkább a fegyver, inkább az a hosszabb csövi tetszett nekem. Én azért jöttem el a táborba, mert itt sok foglalkozás szokott lenni, meg kedvesek a tanárok, és nagyon a fegyvereket nem tudom, úgyhogy csak annyit tudok, hogy milyen fegyverek vannak, hogy puska, meg ilyesmi. A Bregyóközi napközis tábor pénteken a légpuska lövészeti bemutatóval zárult. A fehérvári gyerekek összesen 6 turnusban tölthették itt a szünidőt. Nem csak a mozgás élményét adja a kék villám, hanem fontos fejlesztő funkciókkal is rendelkezik az a futóbicikli, amelyet a várostól kapott Ricsi. A mozgássérült kisfiú azonnal ki is próbálta ajándékát a Halász Parkban. Áprilisban különleges ajándékozásra került sor a Fejér megyei hírlap székházában. A mozgássérült Richard 8. születésnapjára kerekesszéket kapott ajándékba Richter Florian cirkuszművész aranybohóc díjas lovas akrobatától. A meglepetéshez akkor játékokkal csatlakozott Spányi Antal megyés püspök és dr. Cserpalkovics András polgármester is.
kiderült, hogy hát van még egy nagy álom, ez pedig ez a fajta bicikli, ami nyilván egy speciális bicikli, úgy kellett legyártatni, úgyhogy ma átadhattuk ezt a biciklit is, úgyhogy én bízom benne, hogy a következő években ezt Ricsi használni fogja. Egyik délután Ricsi a Halászligetbe érkezett játszani édesanyjával, testvérével és nagymamájával. Itt adta át neki Székesfehérvár polgármestere a kék villámot, amire áprilisi találkozásukkor ígéretet tett. Mostantól kezdve a tiéd, úgyhogy használd egészséget, és nagyon sokan. Na mi van rajta? Szalamandra? Hát, az is van. Valami olyasmi. Ez egy szalamandra. Szerintem egy viziló, egy X-szerteknős, és egy karabin. A mozgássérült kisfiú nagy örömmel vette birtokba a sporteszközt, a csengőt is kipróbálva. A kékvillám futóbringa kifejezetten mozgássérült gyerekeknek készül, a mozgássérült emberek rehabilitációs központja guruló műhelyében. Fontos, hogy a mozgás és sportolás élménye mellett fejleszti az egyensúlyérzéket, stimulálja az idegrendszert, illetve hozzájárul a test megfelelő vérellátásához, az izommunkához. Az első köröket követően mosolyogva, jókedvűen mesélt mindennapjairól, majd kedvenc játszóeszközét sem hagyta ki, csúszdázással folytatódott a játékos délután. Attól, hogy még beteg gyerek vagyok, attól még minden más egészséges programban tudok részt venni. És ha ide felmászok, akkor azt hajtogatom magamban, hogy egy höri a höri járatban. És akkor így hörcsögnek képzelem magam, és akkor így gyorsan felmászok. Ricsi születésétől kezdve küzd a betegséggel. Édesanyja szerint hihetetlenül erős akaratereje van. Néha még ő is meglepődik azon, hogy a kisfiúnak mennyi energiája van. Sajnos így született, nyitott gerince, kétoldali csípőficam és kétoldali dongalábbal. Amit ma ugye 14 műtét követett, és még mindig vannak hátra műtétek. Hát a bal bokája következő, amit még műteni kell. Aztán egyelőre leállnak a műtéttel, ha minden igaz. Milyen gyakran járnak egyébként orvoshoz? Milyen gyakran kell ellenőrizni? Havonta járunk kontrollra, fel Pestre a klinikákhoz, az ortopéd klinikára, viszont a műtét az évente egy volt eddig. Volt olyan évünk, amikor évente kettő volt. Februárban meg szeptemberben. A csípőjét már helyrehozták, és most jön majd a bokája. És mit mondanak az orvosok egyébként? Hát 100%-os nem lesz, mert a lába is egy kicsit mindig befelé fog állni mind a kettő, teljes attól függetlenül, hogy mennyit fogják műteni, de viszont a sarkához fogják kiegyenesíteni. Ugye a sarka is egy kicsit fölfelé állt, hogy nem kellett volna, és a sarkához fogják kiegyenesíteni a lábát, úgyhogy tökéletes sajnos nem lesz. És őt mennyire zavarja ez egyébként? Egyáltalán nem zavarja. Az első perctől kezdve szerintem még tudat alatt is küzdött azért, hogy talpra tudjon állni, és egyáltalán nem idegenkedik attól, hogy na most el kell mennünk műtétre, be kell feküdnünk a kórházba. Sőt, volt egy olyan, hogy 4 éves volt, azt hiszem, vagy 5, nem is tudom pontosan, amikor megműtötték, felhozták a műtőből, és a professzori vizitre csípőgipszel felállt, hogy ő haza akar menni, mert a doktor bácsi meggyógyította. Honnan szedi ezt a rengeteg energiát? Fogalmam sincs, nem tudom. Nem tudom. De ez születésétől kezdve. Folyamatosan. Ugye én is mutatok neki olyan filmeket, ahol sérült emberek olimpiát nyernek, vagy feljutnak, olyan dolgokat meg tudnak csinálni, ami éppen egészséges ember is meg tudja csinálni, és szerintem ez ad neki, ez is ad neki erőt. Meg az, hogy én nem adtam fel soha. Nem is szabad egyébként, hát látszik rajta, hogy nagyon boldog. Mit szóltak ehhez a meglepetés? Hát nagyon örülünk neki, a Ricsi is nagyon örül, így legalább az egyik legnagyobb álma valóra vált, ami ugye a 8 éves gyerekeknek, hogy a bicikli. És akkor most valóra vált, és ő is tud biciklizni. Szerintem minden gyereknek ez a legnagyobb álma, hogy egyszer lehessen egy biciklije. Kedves nézőink, ez volt már az Együtt magazin. Jövő héten a megszokott időpontban újra várom majd önöket, hogyha tehetik, tartsanak velünk addig is, viszontlátásra!